A világ ezen hegyvidéke már akkor az ember lakhelye volt, amikor az ősi kutyafélék vadásztársul mellé szegődtek. Az istállóskői és a Szeleta barlang az embernek közel 100 000 éven át adott otthont. Az itt fellelt őskőkorszaki régészeti leletek Európa egyik legjelentősebb őstörténeti nevezetességei. Bükki Nemzeti Park, őseinket oltalmazó hegyvidék. A több mint 42 000 hektárnyi terület ma nemzeti parki védettséget élvez. Kiemelkedő fontosságú, egyedülálló természeti, kultúrtörténeti és tájképi értékei miatt 7. része fokozottan védett. Barlangászok törik a szűzhavat, ők a hegyvidék felszín alatt rejtőző kincseire kíváncsiak. Az egyik a sok közül a zsomboly jellegű bányászbarlang. Hazánkban itt nyílhat komoly esély arra, hogy a feltárások meghaladják a ma még álomhatárnak tekinthető 300 méteres mélységet. A Bükk Magyarország hűvös hegyvidéki területe. A Kárpát-medence alföldjeihez és dombságaihoz képest a hegységben a tél hosszú és hideg. November végétől általában csapadékosabbra fordul az időjárás. Egy nappali ragadozó prédaejtési esélyeit a megrövidült nappalok nem segítik, pedig a hideg időszakban nagyon kell az energia. A hímkarvaj nem tesz felesleges mozdulatot, csendben várja, hogy a sűrűben mozgolódó cinkék egyike hibázzon. Amint a nap a horizont mögé bukik, a nehéz, fagyos ködök legomolyognak a hegyhátakról, fennsíkokról, és sűrű, zúzmarás ködként ülik meg a mélyen fekvő völgyeket. Amíg a hegység magasabb részein a tél zordságát nagyszámú derült nap enyhíti, addig a hegylábak az ónos, szürke szitálás homályába vesznek. E fordított léghőrétegzettség miatt a januári napfénytartam a Sajóvölgyben mindössze 50, a Nagy-Fennsíkon közel 80 óra is lehet. Ezért a legnagyobb hidegeket errefelé a völgyekben mérik. A Keleti-Mátra hegyei az eocén-kori vulkáni működés során születtek, mintegy 40 millió évvel ezelőtt. Az Ilona-patak áttöri magát az érctelepekben gazdag sziklák között, és hazánk legnagyobb szintkülönbségű, természetes zuhatagát alkotja. A csapadék 1/5 szivárog be a Bükk-Mészkő résrendszerébe, majd rövidebb-hosszabb felszín alatti tartózkodás után különféle források formájában lép ismét felszínre. Az Eger közelében fakadó meleg karsztforrások vize több mint 7000 évvel ezelőtt hullott le csapadék formájában a felszínre, és szivárgott be a kőzet résrendszerébe. Felső tárkány mellett a Vöröskő karsztforrása látványos szökőkútként lövel a magasba. A csodás látvány időszakos. Hóolvadás után a nyári hónapokra elapad. A csapadék egy kis hányada záporpatakok, hóolvadékvizek formájában folyik le. A
a Mátra hegylábi területei és a Jásság a világszerte veszélyeztetett parlagisasok élettere. Már a nász időszak kezdetén járunk. Az Európai Unió állományának 2/3 fészkel Magyarországon. Hazai állományuk lassú növekedést mutat. A párzás szenvedélyes pillanataihoz nézőközönség is akad, de ez cseppet sem zavarja a sasokat. A több mint 100 műfészek kihelyezése és a mérgezéses esetek visszaszorítása nyomán ma már 140 aktív költőpárt ismerünk. A délnyugati Bükk alföldre tekintő hegylábi omladékvölgyei száraz, meleg klímájúak. Ezt a fokozottan védett völgyet majd egy évszázada nem bolygatta fűrész. Rügyfakadás előtt még utat talál ide a napfény, a szűk szurdokvölgy akusztikája felerősíti a fekete harkályok és a fakopáncsok kiáltásait. De nem csak a csuszkák és egyéb odulakók kedvelt lakhelye ez. Ebben a hatalmas fészekben a zöldelő mohakupacok arról árulkodnak, valaki itt nagy munkában van. Szerelmi hevülettől fűtött fekete gólya érkezik. Láthatóan izgatott, hiszen egy másik terebélyes árnyék is végig suhan a napsütötte avaron. Az üdvözlés után némi fészekpakolással és gyengét kurkászással megkezdik szerelmi rituáléjukat. Az idilli pillanatok azonban nem tarthatnak sokáig. Egy másik erőteljes hím is igényt tart a revírre. Soha nem látott, brutális harc robban ki közöttük. A vetélytárs nem kér és nem ad kegyelmet. Végül egy tarkófogás a ház urának kedvez, letaszítja a betolakodót. A második menet már az avar szinten zajlik. A fényes győzelmet a szerelmes pár azonnal megünnepli. Mostanra a hűvös északi lejtőkön is elolvadt a hó. A tavaszi hagymásokkal versenyben magoncok milliói törekednek a fény felé. A hegység aprólékosan tagolt formakincse a déli lejtőkre, töbör oldalakra nagyobb hőmennyiséget enged. Itt magasabbra hatolnak a növényzeti övek. A vegyes életkorú, holdfákkal tarkított erdőben az odulakú madarak túl vannak a tavaszi nagy takarításon. A békászósasok is visszaérkeztek Dél-Afrikából, ők sem tétlenkednek. A Bükk-alján élő emberek hagyományosan riolittufába faragták lakóházaikat és gazdasági épületeiket. A szürke marhagúja téli szállása ma is egy kőhodály. A hosszú tél után már nagyon vágynak a szabadságra.
Szentgyörgy napjához közeledve végre kiléphetnek a fényre, és megmozgathatják tagjaikat. Közel fél esztendeje várnak erre a pillanatra. A hegylábi lejtősztyeppréten legelésző gulya, a távolba vesző zárt erdőségek és a horizontot lezáró déli fennsík peremhatárkövei uralják a bükki tájképet. A Nemzeti Park fokozottan védett kővölgyi területének lábánál a löszgyepek, cserések felett gyurgyalagok hangoskodnak. A népes kolónia tagjai már párba álltak, alacsonyan kavarogva, hártyás szárnyúakra vadásznak. Kiki a maga költő üregét tisztogatja. A szürke marhákra jeles nap virradt. A gulyások a nyári legelő felé veszik az irányt. Egy rövid időre Cserépfalun is megáll az élet. Most az áthajtás a fő látványosság. Egykori barlanglakások és kőfülkék, kaptárkövek szegélyezik útjukat. Ahol a kaptató szurdokká szűkül, megmutatkozik, mi célt szolgál egy sziklába faragott bújó. Végül elérik az ígéret földjét, az évszázados tölgy-hagyásfákkal tarkított fáslegelőt. Az évszázadokra visszanyúló legeltető állattartás játszott közre a hegység szentélye a nagymező kialakulásában is. A közel 800 méter magasan fekvő karsztfennsík növényzetét az egykor letermelt erdők helyén elsősorban lágyszárú gyeptársulások alkotják. E hegyi réteg ritkasága a szürkés hangyaboglárka, mely errefelé a Szent László tárnics bimbójára petézik. A hangyák a kikelő hernyókat elkóborolt hangyalárvának vélik, a bolyba hurcolják és felnevelik. A számtalan gyógy- és fűszernövény virágzása nyár derekáig elhúzódik az egyedülálló klímának köszönhetően. A fajgazdag hegyi réteket magas hegységi bükkösök ölelik körbe. A völgytalpi mocsárrétekről naponta többször visszatér fészkére a fekete gólya. Ha nem ejtett prédát, akkor vízzel itatja meg kicsinyeit. A közeli békászósas fészekben kitört a háború. A fajra jellemző a káinizmus. Csak az erősebb fióka maradhat életben. A gépi kaszálás hangja mágnesként vonzza a környék ragadozó madarait. Az ingyen ebédből kiveszi a részét a békászósas, a barnaréti héja és a parlagisas egyaránt.
parlagi fióka felcseperedett, itt az ideje, hogy használja a szelet és szárnyra keljen. A Bükki őserdő erdőrezervátuma az Istállóskő és a Tarkő között a Virágos Sár oldalában helyezkedik el. A 150 éve nem kezelt, 200 éves fennsíki montánbükkös őszi pompájában a legszebb. Az 1000 színű, bükkmakkal borított erdő terített asztal a nagyvad számára. A magterület teljes zavartalanságáról és a védőzónák természetszerű állapotáról a Nemzeti Park szakemberei gondoskodnak. A nagyragadozók, a farkas és a hiúz az utóbbi évtizedekben állandó jelleggel megtelepedtek a Bükki Nemzeti Park területén. Portyázó farkas családot megpillantani szinte a lehetetlennel egyenlő. De mégis egészen különös érzés azzal a tudattal barangolni a vöröslő lombok között a felázott avarban, hogy ők is jelen vannak. Talán e pillanatban is a közelben portyáznak, vagy éppen minket figyelnek észrevétlenül.